Köszöntöm a Kultúrszoba nézőit! A Vosinski Mor megyei múzeum látványtára őriz olyan leleteket, melyek nem férnek el az adott kor múzeumi termében, ám érdekesek a látogatók számára. Ezúttal a római korba ugrunk vissza a feltárások eredményei és Szöveg Attila régész segítségével. Most vagyunk, az a múzeum látványtára. 2015-ben hoztuk létre ezt a látványtárat, amit lehet is látni, hogy ez egy átmenetet képez a raktár és a kiállítás között. Az a rész, amit most megmutatok önöknek, ez a római korral foglalkozó gyűjteményünk egy része. Ahhoz, hogy ezt a részt létrehozzuk, össze kellett szednünk az összes a múzeumban eddig fel lehet, vagy gyűjteménybe került római leleteket. Természetesen ennél sokkal több van, de most itt azokat állítottuk ki, amelyek mondjuk látványosabbak, a látogatóknak érdekesebb lehet. Amit itt láthatnak, ez egy amfora. Igazából a múzeumunkban több amfora nincsen. Ez az egyetlen egy darab. Ez is látszik, hogy töredékesen került elő, és nem igazán olyan helyről, amit számított, amikor a Gál Attila gyűjtötte be ezt a leletet. Itt pedig egy olyan sírépítményhez tartozó szobrocskát látunk, amelyet Siogárd határában találtak. Ez egy római tégla. A római téglákról tudni kell, és majd később még mutatok néhány téglát, hogy azt a légiósok békeidőben készítették, szabvány szerint. Ez egy ilyen nagyobb méretű tégla, majd amiket mutatok később, azok kisebbek. Ezeket tömegesen gyártották, és amikor kiterítették száradni, akkor bizonyos lábnyomok is, vagy bármi keletkeztek benne, attól függően, hogy milyen állatok vagy emberek végigszaladtak rajta, de ezt majd később egy másik helyen meg tudom mutatni. A római téglát értelemszerűen építkezésre használták, tehát ezekből építették az erődök egy részét, az erődöknek a falát akár, a barakok egy részét, az őrtornyokat, de használták polgári célra is. Vidékünkön kevésbé, sokkal inkább mondjuk a nagyobb római kori városokban, mondjuk például Aquincumban a házak ebből épültek. Nem is feltétlenül ebből a nagyméretűből, hanem kisebből, de például ezt használták a téglákat, vagy a tegulát, ami egy peremes tégla, ezt használták tetőfedésre is, tehát cserépként is. Ez pedig egy oltárkő, ennél érdekesebb talán a másik oltárkő, ami Szekszárdon a Bödőből került elő, Deoszó felirattal, Isten egyedül fordításban. Ez egy, ugye a rómaiaknál nagyon fontos volt a több istenhithez kapcsolódó különféle áldozatok, szertartások sorozata, és az isteneknek, a császárkultuszhoz kapcsolódó császároknak állítottak szobrokat, oltárokat, és ez is egy ilyen oltárnak a része lehetett, amit, hogy mondtam, a Bödőben került elő. A császárkultusz része maga a mérföldkövek állítása is. A mérföldköveket értelemszerűen az út mellé állították a rómaiak. A rómaiaknál nagyon profi úthálózat működött, ami egyrészt a birodalom fennmaradását is szolgálta, mert egyrészt a katonaságnak, az információnak, az árunak az áramlását, ez nagyon nagy mértékben segítette az, hogy jó kiépített és karbantartott úthálózat volt. Ezt maguk a légiósok tartották karban, megint csak békeidőben elsősorban, és állították ezeket a mérföldköveket X mérföldenként. A mi vidékünkön, Aquincumtól számozva adták a mérföldeket, főleg a Limes út mentén. És ez is egy ilyen mérföldkő, amely ilyen szerepel egyébként az állító császárnak, vagy annak a császárnak a neve, akinek az idejében állították a mérföldkövet, illetve maga az a mérföldszám szerepel rajta, ahova letették ezt. Ez egyfajta útjelző volt, ezzel segítették az utazókat is, hogy merre járnak éppenséggel. Amiket pedig itt látunk, fönt ezek sírköveknek a töredéke, ugye a rómaiak időszakában a temetkezésnek többféle fajtája volt, de ami nagyon jellegzetes, hogy állítottak sírköveket, és ezeknek a sírköveknek a darabjai egyébként jó részt Várdomb határából került elő, ott volt egy nagy temetkezés Várdomb keleti, nyugati részén. A sírkövekről annyit érdemes tudni, hogy azok általában ábrázolták azt, aki belett temetve a sírba, vagy annak a családját, szinte, hát
pontosan, tehát meg tudják állapítani azt, hogy nagyjából hasonlíthatott azokra, akik el lettek temetve, megfelelő ruházatban, esetleg jelvényekkel, amik polgári vagy katonai szinten betöltöttek, tehát ennek megfelelően készítették a sírköveket. Előzőekben a római lapidárium részt mutattam be, és most is azzal folytatnám, ezzel a középső egységünkkel, ahol az előbb is bemutatott mérföldkő töredékek vannak, illetve néhány sírkő töredéket állítottunk ki, amely testközelben van, tehát igazán itt közelről láthatják a látogatók ezeket a tárgyakat, nincsenek vitrínbe téve, és itt is találhatunk jó néhány téglát, római kori téglát, ami 30x40 cm-es szabványméretű téglákról beszélünk, és ráadásul bennük van a készítő légiónak a pecsétje is. Ez alapján be lehet határolni, hogy hol és mikor készültek ezek a téglák, illetve, ahogy az előbb említettem, néhány téglán látszódnak állat, illetve embernyomok, amikor száradni ki lett ez téve a mezőre, akkor hát állatok, emberek végigszaladtak ezen a száradó téglasoron. A vitrinekben pedig az apróbb tárgyakat mutatjuk be, egyrészt edényeket, bronzedényeket, mécseseket, apróbb kerámia és téglatárgyakat, illetve még itt is van néhány szobortöredék. Ebből a vitrinből itt a szokványos mázas kerámiák és egyéb használati tárgyak kívül ezt a szobortöredéket mutatnám be. Ez egy életnagyságú lovas szobor, lószobor részének a töredéke, ez aranyozott bronzból készült, nagyon mesteri munka szakemberek szerint, ez mondjuk pont az ágyékát ábrázolja ennek a lónak, Aparhanton került elő. Ez a szobor is nagy valószínűség része a császárkultusznak, amiről beszéltem, tehát a császároknak kötelező volt szobrot állítani a nagyobb városokban, illetve a római légióknak a állomásain, tehát a táborokban. Jó eséllyel ez egy ilyen szobornak a töredéke, ami Aparhantra valószínűleg úgy került, hogy valahonnan máshonnan hozták és nyersanyagként használták majd föl. Tehát ez már a római időszak után kerületett Aparhantra, ahol ott a Csorgónál egy nagy villagazdaság működött. Ezt úgynevezett viaszfeszejtéses eljárással készítették ezt a bizonyos szobrot. Ez látszik azon, hogy vékony a fala, illetve bizonyos olyan kézmozdulatok, kéznyomok látszódnak ezen, ami mutatja azt, hogy a viaszt hogyan készítették, hogyan formázták meg, és az a viaszfeszejtéses eljárásnak a lényege az, hogy a viaszból elkészítik magát a szobrot életnagyságban, teljes egészében, azt körbeveszik olyan anyaggal, amit ugye bírja majd a bronznak a hőjét, utána, amikor beleöntik a bronzot, ebbe a vékony viasz kiolvad belőle, és egyet kitölti a bronz, és így jön létre ez a szobor, jött létre. Látszik az is rajta, hogy bizonyos részeket külön később raktak rá, tehát ez, ahogy mondtam, ez a lónak az ágyéki része, és a herék azok itt ezen a részen helyezkedtek el, és látszik, hogy ezt később szegecseléssel rakták rá, és az aranyozásot nem is látható, mert ugye itt volt az a rész, és az aranyozás az egészet borította. Szó volt már korábban a téglákról, most itt egy olyan vitrint mutatok be, ahol hasonlóképpen vannak téglák, illetve kerámiából, agyagból készült tárgyak az építkezéshez kapcsolódóan. Például ezek a többszög alakú padlótéglák, de ezeknek van nevezett piskót alakú változata is. Ezekkel borították értelemszerűen a járófelületet egy-egy szobában, helységben, az előkelőbb épületekben. És még egy érdekesség, ami megint csak valahogy a kőműves munkához kapcsolódik, ez a kőműves kanál, ami szinte ugyanúgy néz ki, mint manapság a kőműves kanál kinéz, annak ellenére, hogy ez körülbelül a negyedik században, időszámítás szerint a negyedik században került hát nem is a földbe, hanem két kőtömb közé került. Ezt Bölcskén a kikötő erőd feltárása során találták, és két kőtömb közé volt becementálva, tehát nagy valószínűséggel a
kőműves benne hagyta a falazás közben a falban. Biztos megdicsérte érte a mester, mert szinte vadonatúj volt, abban az állapotában került bele, és még ráadásul a nyele is megmaradt, ugyanis a mész konzerválta ezt a nyelet. Hát ez szuper állapotban találta a kollégák, és hát egyedülálló lelet. Az előbb említett bölcskei kikötőerőd feltárása során olyan kövek kerültek elő, amelyek korábban sírkőként funkcionáltak, mégpedig a Gellért-hegyi kelta telep, vagy kelta temető sírköveit használták fel a 4. században, ez kikötőerőd megépítéséhez, ugyanis a kikötőerőd a Duna sóderos ágyába készült, és ehhez valami alapozást kellett tenni, és ezeket a hatalmas méretű kőtömböket használták, hozták le a Dunán, és használták föl alapozásként, amelyek köveket egyébként most meg lehet tekinteni a múzeum előtt. Az a 8 kő az onnan származik, illetve hát Bölcskén a kőtárban vannak ezekből a kövekből 31 néhány darab kiállítva. Ezt az ásatást a 80-as, 90-es évek között, a 80-as évek végén, 90-es évek elején Soproni Sándor, Gál Attila és Szabó Géza végezték. A fiókjainkban még apróbb római tárgyakat mutatunk be, például a tengelic bogárzói ezüstpénzlelet, ami több mint 1000 darabos ezüstpénzleletet láthatják. Típusonként kategorizálva vannak, és ezért vannak külön fakkokban ezek a pénzek. Ez mintegy 6 fióknyit a pénzeknek a mennyisége. Azt kell erről a lehetről tudni, hogy valószínűleg 258 és 260 között került a földbe. Akkor volt ide a Pannonia területére egy nagy szarmata, roxolán betörés, és ennek jegyében rejtették el. Azon a részen, ahol hasonlóképpen egy villa működött, mint ahogy az előbb beszéltem, hogy voltak ezek a római villák, és hát aki elrejtette, az már nem tudott érte visszamenni, tehát valószínűleg ők onnan elmenekültek, vagy megölték őket ebből a betöréssel. A pénzek mellett egyéb apró tárgyakat is bemutatunk itt a fiókban, például ezeket a fibulákat, vagy ruhakapcsoló tűket, ennek is hihetetlen nagy variánsai, vagy nagy számú variánsa volt használatban a római birodalomban, amik itt elsősorban be vannak mutatva, az úgynevezett hagymafejes fibulák, amilyen számszeri alakúak, ennek különféle méretváltozatait láthatjuk, illetve egyéb bronz használati tárgyakat, lószerszámdíszeket, csengőket, különféle kis apróbb szobrokat, amelyek a szekérdíszítése vagy kocsidíszítéshez használtak, illetve még ilyen edény fogók is ilyen formásra készültek. Ezek a tárgyak is bizonyítják, hogy a rómaiak professzionálisan értettek a fém megmunkáláshoz, ezen belül a bronz megmunkáláshoz is. Ezek a tárgyak hihetetlen mesterségbeli tudásról tesznek tanúbizonyságot, mint az előbb az a szobor is, amit bemutatom, hogy szoborrészlet vagy töredék is, amit bemutattam, az is mutatta ezt, hogy ezek mesterien kidolgozott alkotások. Ugye azt szoktuk mondani, hogy már a görögök, most a mi vidékünkön inkább azt mondhatjuk, hogy már a rómaiak is, tehát a rómaiaknál biztos, hogy minden megvolt jóformán, amit mi ismerünk, használunk ma, természetesen a kornak megfelelő tudás háttérrel. Ha a rómaiak bronzművességét dicsértem, akkor szólnom kell mindenképpen a kerámia művességükről is, ugyanis az is professzionális szintre emelkedett, nem csak abban, hogy hatalmas mennyiségű tömegterméket állítottak létre a birodalom szerte, különféle technikákat alkalmazva, hanem van egy kiemelkedő kerámia típus a rómaiaknak, ez egy terraszigilláta, ami itt látható ebben a fiókban, belőle néhány darab. A jelentés, hogyha lefordítanánk ezt a szót, azt jelenti, hogy pecsételt föld, ugyanis ezt úgy készítették ezt az edényt, hogy egy negatív formát készítettek, és abba nyomták bele a nagyon jó minőségű agyagot, és utána olyan mázzal vonták be, ami nagyon egyedivé tette ezeket a piros színű edényeket, amelyeknek számtalan típusa létezik, és ráadásul még ezeket a tudósok hozzá tudják kötni bizonyos műhelyekhez, területekhez, időpontokhoz, hogy mikor, miért készítettek, és ezeknek a birodalom szerte való kereskedelme, ez nagyon segíti a régészeket például a kor meghatározásban egy-egy telep vagy
sír, bármi feltárása során a kor meghatározásban. Talán ezzel a néhány tárgyal sikerül bebizonyítani, hogy a rómaiak mennyire professzionálisan készítették a mindennapi használati tárgyaikon kívül a fegyvereket, edényeket, a szerszámokat, a ruhadíszeiket, de ugyanúgy az épülethez szükséges építőanyagot, a téglákat, és ezen túl ezekből a tárgyakból talán nem látszott, de maga az államszervezet kiépítése, az úthálózat, a postahálózat, ez mind-mind annyira professzionálisan működött a római birodalomban, hogy ez volt az egyik alapja annak, hogy több száz éven keresztül létezett. Bár a koronavírus járvány miatt nem tart előadásokat, a Szekszárdi Német Színház társulat dolgozik, méghozzá a német nyelvtanítás elősegítésén. A színészek verseket és meséket dolgoznak föl és tesznek fel a világhálóra, így segítve a német nyelv elsajátítását. Ha minden a rendes kerékvágásban zajlana, ez idő tájt a Szekszárdi Német Színházban túl lennének Csehov Sirályának bemutatóján, és folynának a 6-7 hattán című előadás próbái. Ám a koronavírus járvány keresztül húzta a számításokat. Ám az alkotó tevékenység nem állt meg. A színészek a rokon művészetek, például a film vagy a báb segítségével kreatív ötleteket valósítanak meg. Gegnete einem Mann mit einem Bündel Stroh. Es sagt zu ihm. Bitte, lieber Mann, gib mir das Stroh, denn ich will mir ein Haus daraus bauen. Da sagte der Mann, gib mir erst von deinen Borsten, damit ich mir eine Bürste daraus machen kann. Amit látnak, az egy bábos mesejáték németül, a Három kismalac című meséből, aminek szereplőinek összeállítását is megtanulhatják a nézők. Megtaláltuk azt a részt, ahol azért mi is tudunk kreatívan dolgozni. Megtaláltuk azt a módot, hogy ne forduljunk be otthon, úgyhogy hogy van mit csinálunk. És tanulunk az online dolgokból, új terepeket ismerünk meg. Számunkra ez is nagyon izgalmas, és tervezzük az őszt. Mi is, mint színház akartuk, hogy valamilyen módon jelen legyünk a nézők számára, és ez a közösségi oldalakon lehetséges. Tehát ilyen apró kis szösszeneteket, irodalmi szösszeneteket készítünk, amik egy része mulatságos vagy vidám, másrészt gondolkoztató, de mindenképpen valamiféle üzenetet tartalmaz. Ez az egyik. A másik pedig megkerestük a fenntartókon keresztül, megkerestük a német nemzetiségi iskolákat, és kaptunk tőlük egy szép listát, hogy hogyan tudnánk mi segíteni az ő online tanításukat irodalmi tartalmakkal. És akkor azokon dolgozunk, kaptunk egy listát, ma kaptam tankönyveket is, és akkor szépen be tudunk segíteni. Mama, ich bin hungrig. Mindenképpen kreatív munka, tehát ebből a szempontból nagyon jó. Mi csapatban dolgozunk, tehát most nem rendezővel, hanem megint csak csapatban. Ez a társulat szempontjából nagyon értékes, mert megtanulunk együtt dolgozni, és együtt, mint alkotó gárda tudunk működni. És ezt egy nagyon nagy pozitívumnak tartom. És hát olyan dolgokat is gyakorlunk. Ketten vannak most a színész csapatból, akik tudnak vágni például, de már egy másik színész kolléga szintén megtanulta, és elkezdünk egy kicsit ilyen film irányba is gondolkozni, mert ugye hát pici videókat készítünk, hogy mi az, ami jó. De azt is elmondhatom, hogy van olyan kollégánk, Boglári Tamás például, aki bábos múlttal rendelkezik, ő is hozza bábos tudását, hogy a kis mesefilmekbe ezt kamatoztatni tudjunk, és a többiek is kipróbálják magukat, árnyáték, ilyesmi. Tehát olyan műfajokat tudunk most gyakorolni, amikre a normális hétköznapban, színészi hétköznapban nincs lehetőségünk, nincs kapacitásunk. Hiába vagyunk egyedül, a társulattól elszakítva akár, mert azért időről időre találkozunk ilyen munkamegbeszéléseken. Mégis ezek az egyéni kezdeményezések nagyon szép utat találnak, és mindenki, aki otthon tulajdonképpen bezárva van,
talál, és akár a bábjátékon keresztül, akár vicces videókon keresztül, akár olyan költői képi poétizmussal létre tudnak hozni valamit, ami hát a művész sajátja, hogy nekünk a mindennapokban is meg kell találnunk azt a forrást, vagy azt a, hogy a forrás bennünk van, és meg kell találnunk ennek az útját, ennek a kifejezési módját ebben a mindenki számára megpróbáló helyzetben. Mi, amit itt létrehozunk, a színházi struktúrában kitaláltak egy rendszert, ami alapján van egy minőségi rosta, és megpróbálunk egy olyan színvonalat elérni, illetve tartani, ami a saját világképünknek megfelelően magas, igaz és szép, ahogy azt mondom, a görögök is mondták. A társulat új tagja, Dustin Leitól 2 éven át tanult filmgyártást. Így ő a mostani projektek egyik kulcsfigurája. Azt mondja, ha ilyen módon kell most dolgozni, akkor ezt a tudását veti latba a közös ügy érdekében. De azért igazán ő a színházban való szereplést várja. Ezek nagyon nagy értékek, és hogy most megosztjuk egymással, és tanulunk belőle, és megvan az a tér és idő, hogy ezeket kipróbálhassuk. Szerintem ez mindenképp egy pozitív dolog. Tehát ez a furcsa helyzet azért hoz számunkra előnyös dolgokat, és megpróbáljuk tényleg kiszedni a helyzetből azt, ami hosszú távon jó nekünk. Bár a helyzet alapvetően egyensúlyban van a tekintetben, hogy elmaradtak bemutatók, de újításokat hozott az idő, ha minden helyre áll, roham őszre számítanak a Dajcsa bűnében. Ezt nem tudom megmondani, hogy az, amit mondjuk most tavasszal elmaradt és ősszel megpróbálunk bepotolni, hogy az ősz időszakunk, ha visszatérhetünk egy normálisabb kerékvágásba egyáltalán ősszel, hogy az milyen lesz, hogy pótoljunk is, meg újat is teremtsünk, akkor azt mondom, hogy azért az egy vágta lesz akkor. Szóval meg kell találni ott is az arányt. Tehát nem mondanám azt, hogy most hú de jó, hogy ez a helyzet van, de ha már van ez a helyzet, akkor megpróbáljuk kihozni belőle a legjobbat. Ősszel van egy olyan tervünk, hogy a Szüreti Fesztivál alatt, 4 napja alatt legyen az első bemutató. Remélem, hogy lesz Szüreti Fesztivál, ebben szerintem mindannyian nagyon reménykedünk. És az egy olyan előadás lenne, tervek szerint, ami kapcsolódik a borhoz. És zenés, táncos, revűs jellegű ez. És egy mesét mindenképpen ősszel még bemutatnánk, hogy a 3. tervezet bemutatunk, ami általában az őszi fél évbe belefér, meg lesz, azt nem tudom, mert pótolni kell az elmaradt premierjeinket is, legalább egyet a kettőből, és pótolni kell az elmaradt előadásainkat, tájelőadásokat, amik le voltak szervezve. Tehát ezeknek mind meg kell találni az időpontját, a vendégszínészekkel leegyeztetni, ezek vannak most folyamatban. A társulat tagjai hetente egy alkalommal találkoznak néhány órára. Az anyagok többi része otthon vagy külső helyszíneken készül, amikor egyedül vagy kisebb tímekben dolgoznak a színészek. A Paksi önkormányzat kezdeményezésére a Csengei Dénes Kulturális Központ szervezésében több belső koncertek hétről hétre elnevezéssel programsorozat indult, melyet a lakók a Maradj Otthon jegyében az erkélyeikről, ablakaikból hallgathatnak. Az Atomvárosban házhoz viszik a muzsikát, elsőként húsvét hétfőn a Szucsán Banda és Kovács Aliz adott utcai koncertet. Jertek az én keresztfámhoz, üdvösség te kultárához. A Szucsán testvérekből álló Pro Artisos népzenei társulat mintegy 20 perces húsvéti összeállítással szórakoztatta Pakson a Tulipán utcában lakókat, akik ablakaikból, teraszaikból figyelték és hallgatták az előadást. Az Atomvárosban gondoltak egy nagyot és házhoz vitték a muzsikát. Amint megszólalt a zene, bezengte az utcát, folyamatosan nyíltak az ablakok és lettek tele a teraszok az otthonukba bezárt emberekkel, akik egy kis vidámságra, szórakozásra vágytak. Tehát lassan már egy hónapja, hogy bezártuk a Csengei Dénes Kulturális Központot, de nem csak ezt, hanem az összes kulturális intézményt Pakson, így nincs meg a lehetőség arra,
már egy hónapja, hogy közösen megéljük a kultúrát, a szórakozást, hogy közösen tudjunk kultúrát fogyasztani. Így arra gondoltunk a Csengely Dénes Kulturális Központ munkatársaival, hogy házhoz, ablakhoz, erkélyhez visszük a kultúrát és a szórakozást, úgyhogy helyi zenekarokat, zenészeket, énekeseket, előadó művészeket kértünk meg, hogy az előttünk álló időszakban, pár hétben, remélem csak pár hétben szórakoztassák és házhoz vigyük a kultúrát, szórakoztassák az embereket. A Szucsán banda tagjai, azaz a Szucsán testvérek Sára, Balázs és Zalán húsvéti népdalcsokrot adtak elő a paksi lakótelepi tömbbelsőben. Mindhárman a Pro Artis Művészeti Iskola növendékei. Sokszor szoktunk versenyekre is járni, meg fellépéseket tartani az óvodásoknak, húsvétkor, karácsonykor, farsangkor. Onnan kezdtük el a népzenét, hogy anyukánk meg apukánk nagyon szereti a népzenét, és nagyon sokat hallgatjuk, és onnan kezdődött. Én 4 éve tekerőzöm, és hát a banda az hát olyan, mintha testvéri csoport lenne, és együtt zenélnénk. Szucsán Sára, Balázs és én, Zalán. Sára hegedülés kontrázik, Balázs bőgőzik, és én tekerőzöm. Azért vállaltuk el, hogy az embereknek jó kedvet csempészünk a mindennapjaikba. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!